Szia, csak videózok. Ja, Készítek egy videót. akartam kérdezni, ki szeretnél próbálni esetleg itt a repülős szimulátort. Igen, a VR szemüveget azt jól ismerem. Igen, ezek VR szemüvegesek. Igen. Jó, nagyon jó. Igen, akkor azokat kipróbálom. Egy-két kérdésem lenne, hogy 175 éves a Magyar Honvédség? Aha. És azért van ilyen ingyenes kiállítás a Bálnában? Állítólag ezért van, igen, az ingyenes belépés. Nem tudom, hogy a közeljövőben ezen terveznek-e változtatni. Csak véletlenül botlottam bele, mert épp erre sétáltam, átsétáltam a Bálnán, és akkor kérdeztem, és tegnap volt ez. És ma pedig úgy döntöttem, hát ingyenesen nem hagyom ki. Mert ingyenes is, meg úgy jól nézett ki. Nincs túlterhelve se, ahogy látom, tehát nincs önök itt 100 000-en. Hát nem, inkább ugye itt mostani hétvégi napokon szoktak többen lenni. Ugye eleve a hétköznap önmagában nem Igen. forgalmas. Igen, ez a nagy földgömb, ez mit szimbolizál? Például Kína ki van satírozva. Én annyit tudok róla, amit elmondtak nekem, hogy itt vannak ezek a csíkozott, meg ilyen narancssárga fekete Irak, részek. Ezek Grúzia, voltak Afganisztán. a háborús zónák. Én abból gondolom, hogy ez biztos, hogy nem aktuális szerintem. Igen, mert például itt Ukrajnánál, meg Oroszországnál is található egy kis... Igen, ez nem tudom pontosan, hogy melyik időszakra vonatkozik vissza. Most, hogyha kiindulunk abból, hogy ugye melyikek vannak besatírozva, ez inkább egy ilyen, hogy mondjam, korábbi. ez ilyen látványosságkép is van itt, mert ugye van rajta egy ilyen kivilágítás, amiben van dugva a hálózatba. És akkor ezt így figyeli Amerika, hogy ilyen térképet. Érdekes. Ugye most a legnagyobb konfliktus a ukrán-orosz háború, amit Oroszország különleges katonai műveletnek hív. Igen. Az... Jó, akkor én le is állítom a videót.